Jó. Jó, guys! Ez mondjuk a... Itt vagyunk. Halló, iratkozzatok fel. Na, először is speedrun videót fogunk nézni. Streamben. Szóval, ja. Először speedrun videót fogunk nézni. Miau, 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 miau. Let's go! Nem! Jó, menekülj, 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 menekülj! Ne! Nem volt ott ember! No! Ez szívás. Oké. Megyek a sömpét. Oké. Jó. Na jó. Let's go! Ó, ezt totál véletlenül dobtam el. Így. Oké. Elvileg most már látszódni fog. Oké. Oops, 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 barely oops, see the oops, roofs oops, of the oops, village oops. houses, so we're gonna head over there first to get our 7 sexy iron. To get our iron, though, we're gonna need to get some stone tools. So I like to punch down on the side of a villager's house, that way you have easy access to cobblestone. We're just gonna make a wooden pickaxe, basic Minecraft, to make our stone pickaxe, but we're also gonna make a couple extra tools. Actually, easy way to remember it, make every single stone tool except a sword. The basic idea is get stone tools so you can do stuff, and 2 rows of slabs. This is important because we're going to use them to make a composter and barrel. We're going to use these to get our bucket. The first thing I'm going to do is get the easy access iron. We're going to kill the iron golem. Iron golems always spawn near the center of a village. You can tell it's the center because there's bells nearby. And all we're going to do is hit the iron golem, back away, and stack up 3 blocks. As long as there aren't any blocks for the iron golem to step up on, you'll be fine. Just make sure that you do that. You'll notice though, you're not going to get full composter. Be good at just there's the villager, and if there's another emeralds. Now barrel down first and break the composter. He should pick up the workstation as the barrel, but in this pretty tricky to a guy a bucket of cod. You need to enter the nether, and we have tons of food. We have 25 bread in like 3 minutes. You remember how we killed the iron golem earlier though? They can drop anywhere from 3 to 5 iron. At this point, normally you'd go over to a river biome or a pond to get some and steel. Also, I totally ignored the lava pool back there just because it was like kind of in the side of the mountain, and I think like to the open one. I think lava portals seem a lot more complicated than they actually are. All you need to do is long of our with luck on the ever work never side 1 block and then somewhere fine. Place will actually turn it. A pro tip: it's not guaranteed underneath ability settings and a footstep you in the direction. Here it is. Caves, okay. Caves are also a decent option for finding them and digging in the direction of. Guys, though, you just place stone so to B and kind of village is cool. So we can play the same world. You're not usually going to spawn next to a shipwreck like this, so you're going to need to look into the ocean to find him. But it's pretty hard to look in the ocean as it is. I'm pretty sure there's a shipwreck off in that direction. You can't really see it. The way to fix this, though, is go into your options, resource packs, open pack folder. This will bring you to your .minecraft folder, so you can just click here. You're in .minecraft. If you scroll down, there's a whole bunch of text files. Find the one that says options.txt. This one right down to a fucking
off in the distance water. Basszus, na jó. Area Csávó profi volt has the sajnos. food chest. Illetve You're nem always sajnos, going to be hát neki using sajnos. this. So the speedrun, Nekem I always sajnos, want to neki nem beeline it sajnos. towards the treasure chest, because if it doesn't have 7 Na jó, iron, akkor you're mit screwed. You should menjünk? just Menjünk restart. Exo We only have Shieldet. 6, but we have 27 iron nuggets. That's enough to make 3. Ja. Szóval menjünk. Csináljunk a dolgunkat. Hát. És egy kicsit laggolunk, mert a render distance az nagyon fent van. Úgyhogy már is leveszem, mert nagyon laggol. Ja. És elvileg itt van egy... Igen. Ó, hát ennek még volt egy pici HP-ja. Na, aki most csatlakozni be a live-ba, az ez egy... Nézze el, hogy ennyi lagol, ez egy... Lag challenge. De egyébként nem szándékosan lagol sajnos, de... Attól még nem tudok mit csinálni, mert az OBS nagyon leterheli a gépet. Remélem legközelebb már jobb lesz. Hogy legközelebb próbálok offline játékot. Ja. Szóval néha mi nem terheli ide ennyire netemet. Miau, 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 miau. Jó, próbáljunk nyerni akkor vanillába. Ó, négy, ez tökéletes, ez tökéletes. 4 néző? Nem. 4 iron. Jó. Ami elég lesz egy flintre. Flint and steel-re. Repülj, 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 Pearl! Jaj, véletlenül csináltam még egy izit. Aj, na mindegy. Jó! Éppen elment. Ó, új néző, szia! Üdvözöllek a streamemben. Iratkozz fel, ha még nem tetted meg volna. És sajnálom, hogy ennyire lagol, de ez most egy ilyen lagoló stream. Végül is challenge, úgyhogy... Majdnem Egy csináltam nagyon egy jó izit. részről lemaradtál, úgyhogy teker vissza. Ajaj, bebételt. Menj ki. Na. Mi a terv? Ó, nem ez volt a tervem. Na. Írjátok le a chaten egyébként, hogy szeretnétek, hogy valami különlegeset mennem. Például potot szerintem soha nem mentem még. Menjünk egy netherite OP-t, azt kíváncsi leszek. Azt már mentem, csak elfelejtettem. Ó, hát ezt nem akartam menni, ez egy szar. Ez egy szar. Melyik? Hát a netherite OP. Ja. Az még mindig jobb, mint a... Szerintem, mint a... Akkor már az SMP-két jobb. De a sima pot az meg még szörnyűbb. Hát igen. Ez nekem a legrosszabb game-módunk. Az a botoknak való. Próknak való. Mintha... A botoknak. Izét először elmegyünk és szerzünk ettől a villager-től egy brúszki. Hova mészte? Jó, jön. Már ott van eleve. Na messe. Erősebb, mint én. Jó. Nagyon lagolok, az nem tudom eltalálni, ez nem sokat segít rajta. Ha. Nem? Nem Buda? Egy per egy. És ezért kellett nekünk a marad. Egyből tudtunk csinálni egy. Köszi a speedet. Baszta. Fakszom. Jó. Már is van kajánk. És csinálunk egy pickaxe-et.
És most mine-unk stone-t. És ott van egy river, szóval onnan szerzünk egy kis cicát. Bár ebben a szetten, amikor utoljára játszottam, akkor még ennél sokkal bénabb voltam, de idáig szerintem nem igazán jutottam el. Nem? Jó? Ó, az az. Nem. Szerintem rendes játékosunk. Ne, ezt nem. Jó. Ó, köszi szépen! Köszi! Jó. Nyumi! Itt van a nether... Mi ez? Itt van ez. Ez mi? Szóval- NVS. Ez minek a rövidítése, guys? Ez mi volt? Guys, ez... Ja, bug volt egyet a játékban, nem tudom, de nem oda rakta le a vizes vödre, szóval én akartam. GG. Oda lerakjuk Ugye már az ez. 100%-ba oda folyam be. Jó, feliratkozás check, tényleg. Nézzük, hogy hogyan dolgoztatok. Hát dolgoztatoknak. Hogyan teljesítettetek feliratkozást terem. Remélhetőleg jól, egy pillanat, checkelem talán. Plusz egy feliratkozó. Thank you guys. Thank you very much. És megnéztétek a shortjaimat is. Köszi. Na, az tök jó. Köszi guys, köszi tényleg. Hogyha lájkoltuk és feliratkoztok, abból tudom, hogy az úgymond sikerélmény, akkor van úgymond kedvem tovább csinálni, úgyhogy léci guys, támogassatok és iratkozzatok fel. Thank you very much. Ja. Ó, mekkorát nem, te csugrassam rá! Háj ne! Ne! Jó, még Na, van. miért nem tudtam? Jó. Azért. Kicsit messed up voltam a... De ha meg vagyok ide, és akkor megbasszuk kristályjal. Gyere csak. Oh, guys. Miért vagy ilyen szar speedrunba? Nem tudom, mit gondol. Hányszor kell lepúpolnom, hogy feladja? Jó. Végre készen van. Hát ilyen gyors. Hányszor? Na, Mire vársz, kevés. Broszki? Mire vársz? Még egyszer lepúpoltam. Az... Marlónak képzeli magát. Marlon. Easy peasy, lemon squeezy. Mit gondolta Broszka, hogy mit fog csinálni? Ja, itt van, jó. Van. Stonex. Mink is van. Na jó, menjünk Swordot. Let's go! Miau. Ha, tessék, elnézést. Csendben maradok. Na szóval F3 és Entities Focus on fight. és FUV. Micsoda kombók? Elképzelhetetlen íveket követ. Arra lehetnek. De ha mondjuk... Na. Csak kétszer annyi HP-ja van, mint nekem, guys, ezt még meg lehet nyerni. Ezért nem impossible. Hát,
Most már igen, de mindegy. Még most sem. Let's go! Hű, nem így gondoltam. Én indulok, te egy hibban maradt és meghalsz így. Így értettem a let's go-t. Nem tudom, hát nekem az a legoptimálisabb, hogy arra menjek. Jó, ez még nincs veszve. Csak 3-szor annyi HP-je van. Oj, És egy average Steve skinje. ja, Ez még nincs elveszve. kicsit, Oh. kicsit lejjebb kéne venni a rendet. Iratkozzatok fel! Jó volt. Arany. A cél érdekében megyünk egy custom kitet, kíváncsi leszek. Play others kit. Na, rögtön. Van egy rossz érzésem, de... Mi a szó? Ezt be kell print screenelni. Mi ez a kit? Kriszet átküldöm neked. Guys, ez mi? Ez mi? Szóval, ez mi? Aztán nem ebbe az irányba megyünk. Aztán megfogunk és grabbelünk egy ilyet. Mi? Most. Entities. Arra nagyon sok entity vagy van. Arra biztosan valami. Én nem akarok arra elmenni, mert... És te kópén van. Ja, mondjuk lávabakit az... Aztán csopolyok terítés, és szerintem gyorsabb, mint hogy... Nagyon... Jó. Hisz majd küldök egy képet. Ezt a kitet, aki kitalálta, valami elvetemült állat lehetett. Azt meg fog halni. Nem volt időm összerakni, mert print screen csináltam. Én tudnék elitra mészelni. A Broszki most hagy nekem egy kis időt, és nem öl meg. Akkor elitra Guys, mészem. I'm dead, bro. Szerintem ez nem jó seed izére. Azt a rohadt. Let's see the... 3 more ingots. Oh, also you can grab the gold, but in this case there's not even enough to make an ingot, so I'm not gonna bother with it. Now you can just... Megnézzük a... Megnézzük a... Shipwrecket. Shipwreck seedet. where it's gonna from here entering. Same thing with the practice, we can play the same world, just type 13 and we're gonna spawn next to a shipwreck. However, when you first load in, you're not usually gonna spawn next to a shipwreck like this. You're gonna need to look into the ocean to find them, but it's pretty hard to look in the ocean as it is. I'm pretty sure there's a shipwreck off in that direction. You can't really see it. The way to fix this though is go into your options, resource packs, open pack folder. This will bring you to your text, not options of TXT that gets so. And now when you look at your game, you can actually see, look, there's a shipwreck off in the distance. Shipwrecks can be found in basically every ocean biome, but you want to go deeper water. Deeper water is just better. And there's three parts to a ship. There's the back,
middle, and front. You can tell it's the front because it has the pointy end. The back is super bulky. We always want to look for the back because the back has the iron chest. The middle one has the buried treasure chest under here. You probably won't use this much. The front, though, has the food chest. You're always going to be using this. So with the speedrun, I always want to beeline it towards the treasure chest, because if it doesn't have 7 iron, you're screwed. You should just restart. We only have 6, but we have 27 iron nuggets. That's enough to make 3 more ingots. Oh, also, you can grab the gold, but in this case, there's not even enough to make an ingot, so I'm not going to bother with it. Now you can just head to the center of the ship, because there's logs, and mine 3 of them. Just like how we mined 3 to make our wooden pickaxe, but this time, we're going to make a wooden axe. And while you have the sticks there, you might as well craft your pickaxe and bucket, turn the rest into ingots so you can make your flint and steel. We're pretty much done with the 7 sexy iron. We just want to grab some more wood because we're going to make a boat and doors. That's what's important about looting ships first. In this case, though, I forgot to make my shovel, so I'm just going to make that too. And then, of course, don't forget to grab your food on your way out. You might need it later on. So now that we have everything, how do we enter the nether? We used lava last time. There's, like, not lava in the ocean, is there? There is. And it's really cool. If you hold your F3 button and press the letter B, you'll turn on hitboxes. With hitboxes, you can see things floating in the water. This is important because we want to look for kelp floating on the surface. But with your default Minecraft settings, it's pretty hard to do that. So go to your options, video settings, scroll all the way down, and turn up your entity distance to 500%. This just makes it so you can see entities floating in the water from further away. So now, if I turn left, oh, look at that! There's kelp floating on the surface. This means there's a magma ravine under it. Okay, not always, but most of the time there is. Magma ravines are what you want to find, but sometimes it's kind of tricky. The only other tip... Jó, ez a kit, ez nagyon strange. Tudom, mit gondolt ez a csávó, aki összerakta. Hát most nincs nem. Mi volt az? Menjünk szépen vissza. Ne, visszaeltem a lag miatt, no. This one right here. Not options of TX. Oh. Várja. Így. See, that gets a little bit confusing. But if you double click on it and you scroll down, I don't know, maybe 20 lines or so, it says gamma. Menjünk. Jó. Gyerünk. Turn this from a 1.0 to a 5.0. I come on, 5.0. Várj, suspiskit. Ja, mi az? Várj, mondjuk bejön. Hát, viccesnek vicces. Hogyan pusztítsuk el a világot? What is this dude doing? Na, most újra izéljük. 0.0. Then you can just do Control S or Nem file hiszem el, hogy save. visszalem. Corner. So not this one. Up your entity distance to 500%. This just makes it so you can see entities floating in the water from further away. So now, if I turn left, oh, look at that! There's kelp floating on the surface. This means there's a magma ravine under it. Okay, not always, but most of the time there is. Åh. Na jó. Te egy genius vagy, aki ezt kitalálta. De... Suspisus. Ez egy suspisus kit. Is magma ravines are what you want to find, but sometimes it's kind of tricky. The only other tips are go to deeper ocean and just really keep your eye out. Sometimes they can be pretty tricky to find. Like the lava pool from last time, we're gonna use the magma ravine to enter the nether. I thought... Majdnem azt mondom, nyakfájós kit. Nyakfájós kit. Neked nem küldtem még át? Tényleg nem, jó. Még nem.
Milyen ez a nyakfájós itt? Romboljuk le a pályát! Ez az! Kell még TNT. Most már rendesen látok. Jaj, Nekem visszacserélek. szépen, hogy hogyan kell. Let's go, let's go, let's go, let's go! Tudjátok mit? Kell valamit építeni, nagyon fontos dolgot. Jó. Yippee! Ez csodálatosan nézett ki. Építek még egyet, annyira csodálatos volt. Mit építettem? Nézd meg a live-ot, és iratkozz fel. Jaj, letört. Vonás Meghaltam. Spedrun 4 haló, az jó. Jó. Jó, tudom, mit átküldöm neked a kitet, és de live-ban tudod megnézni, mit épített. Jó. Egy pillanat, guys, megosztom kedves Kripsroftal, hogy milyen Meg hogyha aki csodálatos akar kiderül. nézni Spedrunt, az jöhet. Na, ne lopjad a nézőimet. Hány néződ van egyébként most? Nem tudom. Szerintem még nincsenek itt. Majd jövök nézni, hogyha befejeztem. Jó. Még egy pár Jó, perc. hát basszott csak lassunk van. Szóval szerintem csinálunk egy ásót is. Így. És csinálunk egy fa baltát. Where is this dude? Aha. Aha. És ott van. És egyébként meg úgy lehet ezt gyorsan Nem! megcsinálni, hogy hallgatózzai, és ott lehet, Jó. de egyébként már látom a magmát, mert nagyon jó a... Ajaj. Run. Jó, és dórt kell még csináljak, ezt elfelejtettem. Guys, hogy dórt csináljak. Szóval vissza kell mennünk. Mi? aztán. Ja. Ö, Jó. Mi a? Azért. Nem váltottam át. Jó. Meg vagyunk. És úgy nem én azért ezt elizéljük. 1/1. 1/1 flint and steel. És akkor egy L-shape-et kell. Aha, ez az. Ez elment, hát végül is nyertem. This was the Yeah, coolest okay, thing when I nice. learned to speedrun. First thing though is you want to grab your flint because we still don't have that yet. So on your way down to the magma, grab your flint. Now all we do is find an L shape in the ravine. This right here, this is a perfect L shape. Mine one of the corners, so not this one, but this one or this one should do. So I'll mine Szóval... Mind this. Nem. it. Then you just want to make sure you breathe. Mine, breathe. Jó. Nem. Make your back Nem. boards, and now we need access to the magma. All we do, you can actually use the middle button on your mouse. It'll just bring up your magma block from your inventory. Nem. Ó, ez mekkora cool thing már. Tényleg. You can place that down. Nem. And now you have Nem. Ho.
access to the lava. From here, you gotta be very careful. Grab the biggest one that you can see. No, menjünk csak innen. Bruh. Place it to your left. You've made 2 bits of the obsidian. But if you think about it, there's lava under this bit of obsidian. So that's 1, 2, 3. That's the height of the portal. Then if we make sure we grab just below this obsidian, so directly in front of us, one more, boom. This is the most nézem, 2,5 órája megy a stream. Jó, még top of 4 our portal. percig So we're just streamelek, building szerintem the vagyok, frame out aztán like... viszont abba hagyok, és csinálok nektek videót, úgyhogy élvezzétek ki még azt az 5 percet. És remélem azért így is jó volt, egy kicsit The only lakoltam, de important thing majd is we legközelebb want to make megpróbálom sure that megoldani, we hogy grab kicsit the se one that was in lakoljak. front of us here, but we also want to grab the one directly under the... Tudtok látni, tudjátok látni, hogy normálisan mennyire vagyok skilled. Jaj. magma block. So if I just aim here, boom, we've grabbed the one under the magma block and the one right next to it. We can place this as the 3rd obsidian on the right side. Menekülés. Side, and then just under this obsidian, we can grab one more and finish the portal. From here, you literally just... Nem. Nem már! Az meg. Elnézést. Kicsit már. Kicsit ideges vagyok. Nagyon. Ezért még ezt meg kéne nyerni, mielőtt befejezem. Ez nem kezdődik jól. Aj, hogy volt? Ez nem hogy élni. Ezt meg misszeltem. Ja. Ezt nem misszeltem legalább. Ezt a csávot meg simán megverném, hogyha Nem megy. nem lenne ekkora pinglagom. Ne. Kell egy darab láb. Nehogy természetesen megtisztam. Hát ez csodálatos volt. Csodálatosan szar. Na jó, menjünk Swordotokba, lehet tudok nyerni. Mert nyeréssel szeretném befejezni ezt a streamet mindenképpen. És mondom, legközelebb megpróbálom megoldani, hogy normális legyen a játékminőség. Ó, az ritka idegesítő, pont olyan színű, hogy nem látom, ha sebződik. Aj, végre megcsináltam az nether portált. Csak kell venni az összes.
Miau, miau, miau. No. Au, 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 au. Na, ezt nem tudom nyerni. Au, de tudom nyerni. Semmi sem lehetetlen! Never give up! Technoblade never dies! Technoblade never dies! Ah! És mi van? Elrontottam? Szerintem inkább csináljuk újra. Elrontottam. No. Minusz 50 euró. Keep breaking blocks. Én másodan kétszer-háromszor Először elrontottam. próbálkoztam, ami az Lava Riverre. Tudod, ugye mi az, tudod az a Nether portál, hogy mi az a Speedrun technika? óceán, igen, óceánban. Azt nem tudom. Ne. Na hát igen. Jaj, de kis csiki-csukiből levisz még. Ne, sihuhu, na. Iratkozzatok fel! Gcraft is kinda iratkozni, az sub lesz. Na. Kurva kukülnek mondjuk, aki elvette a szabjaimat. Igen. Az előző csatornában elvette a Google. Azóta is sírok minden éjszaka. És én kinda useless emberkékkel harcolok. Na jó. Ez katasztrófa. Ezt a gyerkét már elvertem volna, ha nem lenne ilyen pillagom. Au. Au. Nem tudok célozni, mert arra ugrik már a frame. Jó. Mire céloznék. Épp akkor lagol be. Jó, persze fiam. Mit? Nyalókát ne adjak. Na jó, megpróbáljuk még egyszer. Ha nem sikerül még Swordban, még 2 menetet megyek, aztán kristályt megcsinálom, mert ott fog sikerülni. Ott nem számít annyira, hogy mind stömmelem a kristályt, de ezt a csávót szerintem ma már megduáloztam. Emlékszem a screenjére még az elején. Hogy ez még lehet videó stream előtt volt? Amikor teszteltem, lehet. Lehet, de most megvarom. Nem kérdés. Nem fogok még egy óráig itt ülni. Nem. Jó, 0,4 HP, guys. The power of subscribers. Még egyszer megverem akkor. Hú. Csak vigyázni kell, mert ez nem olyan béna, mint aminek látszik. Én is vagyok olyan béna, mint aminek látszok. Ezt nem fogom megnyerni. Jó, de még van egy utolsó döntőkör. Ezt még megnyerhetem. Utána megyek kristályozni. No. See, place it in your mouse. It'll just bring up your magma block from your inventory. You can place that down, and now you have access to the lava. From here, you gotta be very careful. Grab the biggest one that you can see, place it to your left. You've made 2 bits of the obsidian. But if you think about it, there's lava under this bit of obsidian. So that's 1, 2, 3. That's the height of the portal. Then if we make sure we grab just below this...
Nem! Obsidian, 0,1 so directly in HP! front Hogy of us. élted úgy? One more. Boom. Hogy? Vegyek még egy kardot. This is the top of our portal, so we're just building the frame out like this. The only important thing is you want to make sure that we've grabbed the one that was in front of us here, but we also want to grab the one directly under the magma block. So if I just aim here, boom, we've grabbed the one under the magma block and the one right next to it. We can place this as the third obsidian on the right side, and then just under this obsidian we can grab one more. Ezt nem fogom tudni megverni sajnos. Főleg nem ilyen pingel As the egyébként. third obsidian on the right side, and then just under this obsidian we can grab posztolok PvP-s montás videót, és abban látjátok majd, hogy mennyire vagyok skilled. one more and finish the portal. From here, you literally just keep breaking blocks until you see obsidian. De skillnek érzi magát a gyerke. De skillnek érzi magát. That is the entire portal. We can just... Jó. Na jó, ölj meg, most már nincs erre időm. Jó, megcsináltam a portált. Az jó. Viszont most... Guys, én megyek kristályozni, nyerek egyet, aztán lelevom a streamet, köszönöm, aki eddig itt volt, és iratkozzatok fel. Eddig szerintem csak 300-400-szor, vagy 600-700-szor mondtam el. No. Aha. Vagy 800. Jó, erre biztos van valami. This guy is such a digger. This guy is such a digger. Average Dr. Donát moment. Igen. Valami. Nem? Nem. Yeah. So. Kéne még fa. Visszamegyünk ebbe a bajomba és szedünk fát. Nem hoztam magammal lávát, na mindegy. Miért nem lehet ebből bútot csinálni? Oh. Minecraft miért egy ilyen szar? Nem lehet a izéből csinálni bútot. Nether fából. Hát akkor meg... De! Nem volt totemem, de hülye vagyok. Oh. Fuck. Akkor próbáljuk itt is még egyszer. Ezt most meg kéne már nyerni. Még ezzel a pinglaggal együtt is. Nem, menekülj! Na jó. Nem! Hozd meg! Nem. Azért iratkozzatok fel. Nincs valami sok kajam.
Aha, így van, itt van már a Bastion. És akkor most megnézzük a How to Speedrun the This is Nether. part 2 of... Csak először meg kéne nézni, hogy ez milyen. Ez azt hiszem lehet, hogy Stables. Try again. Azt hiszem ez Stables. Minden igaz. Én nem akarok leesni. Na, ez az. Ne, jó. Negyedik. Szerencsé számoljam a 10, Az a azt hiszem 2, stable. a 4, a 8, vagy a 16, akkor negyedikre megveszik. A 2-nek a of szorzói. a speedrunning tutorial. I'd recommend watching part 1. I mean, you don't need to as long as you're in the nether with an iron pickaxe, some blocks, and some food. In this video, we'll cover the entire nether, which has the most information, but also the coolest strats. The most important thing, by far, is finding a bastion. This will give us all kinds of goodies, but most importantly, ender pearls to beat the game. After that, we'll get blaze rods from a fortress turn as well. We can see the lava on the corner of our screen, but if we look directly at it, it's gone. You see that? Kind of cool. So what speedrunners will do is they'll turn their distance to Quake Pro and kind of turn in a circle, looking at this very edge to see if they see a bastion or a fortress. Oh, look at that. There's a bastion over there. So as a recap, when you spawn into a world, immediately pause your game, make sure F3 is open. Watch this number. We're looking for it to jump up by 30 or so. It's already at 30, so there's probably not a bastion here. I'm just going to increase my render distance by 5. Now, the numbers won't immediately go up. You kind of have to update the game, so just unpause and pause real quick. Oh, it went up by 50. Maybe there's Bastion. Let's see. Let's scan. Is there a Bastion anywhere? Not looking like it. There's like 27 over there, but it's probably not a Bastion. We're in a Crimson Forest. Let's increase it a little more, see if we see a Bastion. Oh, look at that. There's 30 over there now. Maybe a Bastion. 35 over there. Probably a Bastion. Okay, I think I'm liking the spike in this direction. Let's see if we got it right. That was a false positive, so it didn't look like there was a Bastion really anywhere close to us. So this wouldn't have been a great world. The Bastions were pretty far away. But you might be thinking, how do I traverse over the nether? Are there any rules? Not really. It's kind of tricky to navigate the nether. You'll just get it better as you go. The only rule I think is useful is when in doubt, go up. The higher part. Köszönöm, aki nézte, iratkozzatok fel, lájkoljátok, nézzetek meg a többi videóimat is, és hamarosan lesz új live, are generally more open. Also, since you're so hogy high velem up, voltatok, köszönöm, hogy néztétek, Dupla viszont nekem most mennem kell videót csinálni, meg programozni, úgyhogy mondjuk mind a kettőt többiből csinálom, de nem kötelező, mindegy. Köszönöm, hogy velem voltatok, iratkozzatok fel, és nézzetek a többi videóimat, streameimet és minden mást is. Sziasztok! Szevasz. Lelőtted? Hú. Le. Ha, és még fogsz játszani? if you're in a boat and go off the edge, you won't take any fall damage. There's actually a few cases where you will take fall damage. Minecraft is just really weird. There's just a couple heights that if you drop from, your boat will break and you'll die. So what I'd recommend is right before you hit the ground, you just hop out of your boat and you're guaranteed to never die. But other than that, you know how to find a bastion. I'd recommend going into a couple worlds in creative and just see if you can find one. For me, I just load a new world, make sure you're in creative mode. And then when you've logged in, as long as you're not looking at a block, you can go /set block, space, and then press the tab button 3 times, space, type POR, and then tab 3 more times to get to nether portal. You'll just instantly go to the nether and you can do your entity check thingy, see if there's a bastion. So I'm not getting any... Oh, there was a spike. Is there one... Oh, over here. Probably this direction, so I'd probably go into spectator, fly this way. Uh-oh, it's not looking good. Oh, another thing. Bastions will never spawn in basalt biomes. I should have mentioned that. But since we're going through a basalt biome, maybe there's a bastion over here? So then maybe a good way to keep track of stuff is go to edit and rename your world, like, no, and then you can kind of keep track of what world you found a bastion on. Let's do one more. It's kind of hard to find bastions if they don't spawn super close to you, so sometimes you'll just get screwed over by worlds. Let's see... Any spikes? Any spikes? Ooh, there's a spike. Oh, there's totally a bastion this way. 100%. Almost guaranteed. There's a fortress. And boom, bastion. So this one I could go rename. Yes.
If you get like 5 yeses, that's probably good enough to move on. But let's talk about bastions. How do we deal with them? Once you get to one, the most important thing by far is just identifying what type of bastion it is. There's 4 types of bastions. This first one, it's called bridge because it's got this massive bridge. It's the only bastion with this giant pile of gold in front, and it kind of looks like a pig face if you look at it hard enough. Next one is called treasure because it's got this big box out the back. This is where a pile of treasure is. That's where it gets the name from. It has these like lava moat thingies and then 2 towers out the back. Our last 2 look fairly similar, but this one is stables. You can tell it's stables because it has this stables portion where the hoglins spawn. And then out the front we have 3 towers. The last one though only has 2 towers. It's called housing because out the front these are housing units. So instead of stable units we have housing units. There's like this big open courtyard in the front and then 2 towers in the back. So what I'd recommend you do is download this practice map. I'll have a link in the description. I mean, it's up to you whether you want to download something from the internet. You should always be careful what you're downloading, but this is the link I and many other people have used. I think it's pretty safe. You just click on the zip file and it'll download that on your computer. And then to get it into your Minecraft world, you can go options, resource packs, open folder. This will take you into the .minecraft folder. So if we go back one directory, click on .minecraft. There's this save section. This is where we'll put the actual world file. So in your downloads folder, you should have a zip file. This is the one we just downloaded. You can right click on it and go to extract files. If you don't have the option to extract files, you'll probably need to download WinRAR, and I'll put a link to that in the description too. And now we have this world folder. This is actually a Minecraft world. But since we extract extracted it, you just want to double click and there's actually a folder in a folder. This is the one we want to like Control X or right click and cut, and then we can go back to our .minecraft folder into saves, just paste it. Since I already have the world our .minecraft folder into saves, just paste.
it. Since I already have the world though, it's asking me to replace it, so I'm just gonna cancel that. So if all goes right, you should have this thing. Llama's Bastion Practice. Need to replace it, so I'm just gonna cancel that. So if all goes right, you should it. Since I already have our .minecraft folder. Haló? Ez mennyi időbe telik? Itt vagy még? Itt vagy még. Itt vagyok. Én csak le voltam némitől. Nagyon jó érzés végre úgy játszani, nem lagolok. Végre nem érzem magam abszolút botnak. És végre tudok úgy vészelni egy ilyen levegőben ötöt egymás után. Haló? Igen, baszott lassú ez. Into saves, just paste it. Since I already have the world though, it's asking me to replace it, so I'm just gonna cancel that. So if all goes right, you should have this thing. Llama's Bastion Practice 3. Whatever. When you load into the Jó. No. Nagyon jó érzés, hogy véget tudok normálisan vészelni. Jó. Kitörölünk egy pár új világot. És azt hiszem, hogy akkor viszont... Itt van! Jó, megvan Llama's Bastion Practice. Ez nagyon cool thing. Addig nézőcsekk. Nulla megtekintés. Na mindegy. Az hogy? Pedig én néztem. Azt YouTube-ból kiszámolta. Szerintem akkor inkább befejezem én is a izét. Pedig easy-et ér is hallod.